Sokaknak szeretnék segíteni ezzel a videóval, mert most a kamélonnal kapcsolatban körülbelül a legalapabb dolgot fogom megmutatni, vagyis a terrárium berendezését. Nos, az első legfontosabb, hogy alulra szórjunk vékony mulcsréteget. Vékonyan csak. A második, hogy az ágakat lépcsőzetesen helyezzük el. Tegyünk alulra egy nagy kört, egy ilyen fadarabot, ami leginkább dísz, de ha a kamélontából akarjuk itatni, akkor remekül jön. Helyezzünk el két tartóágat, amire rákötözzük az alap felül lévő egyenes ágat, és az egyenes ágból csináljunk több kis kijövő ágat, annak érdekében, hogy a kamélon mindenhova el tudjon jutni, mert hogy, ha jó kedve van, körülbelül ilyen pózokban van. Szüksége van a sok kicsi ágra. Miután ezzel meg vagyunk, helyezzünk el az akvárium méretéhez igazított fikuszt, amit lehetőleg zöld vagy barna ültetőbe helyezünk el, hogy minél otthonosabb legyen a kamélonnak. Ez a fikusz adja meg a természetes hatást, meg persze az ágak. Ebből áll ez a terrárium. Felülre helyezzünk el egy lámpát. Ennek a lámpának a lényege, hogy az egyik égője melegítő égő, a másik UVB. Az UVB segít leginkább hogy a vitaminok felszívódjanak. A melegítő égő pedig ugye meleget csinál. Itt van a páramérő és a hőmérő. A hőmérő az ugye azt méri, hogy hány fok van. A páramérő pedig abban segít, hogy mennyi a páratartalom, hogy párásítanunk kell az állatot. Emellett jól jön még egy ilyen üveg, amiből ki tudjuk spiccelni a vizet. Valahogy így. Ilyen típusba. Látjátok? Egy ilyet be kell szerezni a párásításhoz. Aztán, hogyha akarunk, szerezhetünk be egy féregcsipeszt, mulcsot és kesztyűt a takarításhoz. És hát tulajdonképpen ennyi volt ez a kis oktató videó. Remélem tetszett. Lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!